Könyves Kálmán. Szentek és viszálykodók. Sánta, kancsal, borzas és pupos volt, ráadásul dadogott. Keresztény királyként a keresztesek ellen harcolt. Nem hitt a boszorkányok létezésében. Hogyan követhette a lovagi ideált megtestesítő Szent Lászlót egy ilyen ember a trónon? Az utód nélkül maradt László bátyjának, első Gézának 2 fia született 1070 körül, Kálmán és Álmos. A szüleiket korán elveszítő fiúk László udvarában nevelkedtek. Nagybátyjuk Kálmánt egyházi, Álmost világi pályára szánta. Előbbi ezért tanult meg írni, olvasni, ezért tudott latinul, és ezért nevezték azután könyvesnek, hiszen a korabeli Európa királyaitól egyáltalán nem várták el az efféle tudást. Tanulmányai végén pappá, rövidesen püspökké szentelték. Mindez azért különös, mert a kor szokása szerint az idősebb fiú örökölte a trónt, és a fiatalabbat küldték általában egyházi pályára. Valamiért azonban László alkalmasabbnak találta az uralkodásra az egy évvel fiatalabb Álmost. Ám ez még biztosan nem jelenti azt, hogy Kálmán alkalmatlan lett volna az ország irányítására. Nem csak az egyházjogban és a diplomáciában bizonyította eddigre jártasságát. Püspökként ott volt a helye a királyi tanácsban és a hadjáratokon is. Azt, hogy a lovakirály Álmos mellett döntött, alátámasztja az a tény is, hogy őt állította a nemrég elfoglalt Horvát királyság élére. Vélhetően Kálmán ezt nem vette jó néven, és ezért távozott híveivel Lengyelországba. A magyar krónika szerint halála előtt nem sokkal László mégis hazahívta Kálmánt, és őt tette meg utódának. Kérdés, hogy mennyire adhatunk hitelt ennek az állításnak, tekintve, hogy László 1095 nyarán hunyt el, Kálmánt pedig csak 1096 tavaszán koronázták meg. Könnyen lehet, hogy a koronázást testvérháború előzte meg ebben a több hónapos időszakban, még akkor is, ha erről semmilyen információ nem áll rendelkezésünkre. Annyit tudunk ugyanis, hogy az előkelők egy része Kálmán pártján állt, Lengyelországba mentek érte, hogy jöjjön haza és foglalja el a trónt. Minden esetre miután megérkezett az értesítés Rómából, hogy a pápa felmentette az egyházi rend alól, Fehérváron Szerafin esztergomi érsek Kálmán fejére helyezte a koronát. Hamarosan meg is nősült. Felesége a dél-itáliai Normann királyságból származó királylány Felícia lett. Az esküvőre szintén Fehérváron került sor, a következő években 3 gyermekük született, Zsófia, István és László. Az udvarban nevelkedő gyermekek között ne felejtkezzünk meg Piroskáról, László király leányáról, akit Kálmán később hozzáadott a bizánci trónörököshöz. Piroska így Bizáncba távozott, és áttért az ortodox hitre, amelyben az Ejréné nevet kapta. Férje trónra léptével császárné lett, ám sohasem felejtkezett meg hazájáról, rendszeresen közvetített Magyarország és Bizánc között, később apjához hasonlóan szentté avatták. Visszatérve Magyarországra, amikor Felícia királyné meghalt, Kálmán újra megházasodott, második felesége a kijevi Ruszból származó Eufémia lett. Ennek a házasságnak azonban hamar vége szakadt. Egyes vélemények szerint nem a feleségével volt gondja, hanem apósával. Mikor felbomlott a vele kötött szövetség, hazaküldte fiatal hitvesét. A magyar krónika szerint viszont házasságtörésen kapta a király asszonyát, és ezért küldte haza, ahol rövidesen életet adott egy fiúnak, Borisnak. Ez a fiú később többször is megjelent hazánkban, mint trónkövetelő. Kálmánnak a legtöbb gondot azonban öccse, a korábban horvát királyi címet viselő Álmos okozta.
Megpróbált vele megegyezni, és odaadta neki az ország egyharmadát kitevő dukátust. Álmos azonban nem nyugodott. Először Várkonyban vonult fel bátyja ellen. Ekkor végül elkerülték a csatát és békét kötöttek. Álmos viszont néhány évvel később megszerezte a lengyel fejedelem támogatását. Mielőtt hadjáratot indíthatott volna, bátyja is szövetséget kötött a lengyel fejedelemmel. Álmos meghódolásra kényszerült, és vezeklésképpen szentföldi zarándoklatra ment. Távollétét kihasználva Kálmán elkobozta tőle a dukátust. Álmos úgy tűnt beletörődött helyzetébe, monostort építtetett Dömösön, ám merénylet céljából meghívta annak felszentelésére a királyt. Noha ez kitudódott, Kálmán megkönyörült rajta és nem fogadta el. Álmos aztán 5. Henrik német-római császártól kért segítséget, aki erre Pozsonyt kezdte ostromolni, de Kálmán győzelmet aratott felette. Újra megbocsátott Álmosnak, aki több év hallgatás után 1115-ben, amikor úgy látta, gyengül bátyja, megint összeesküvést szervezett. Szervezkedésére ismét fény derült, és ekkor már nem volt irgalom. Az összeesküvés vezetőit Kálmán megvakíttatta. Álmosnak és fiának sem kegyelmezett, uralkodásra alkalmatlanná akarta tenni őket. Mindehez hozzá kell tenni, hogy az uralkodóházakon belüli efféle leszámolásokra jócskán találni példát az európai történelemben. Arról pedig, hogy Kancsal, Pupos vagy Sánta lett volna Kálmán, csak annyit, hogy korabeli képmása nem maradt fenn. Ez a nem éppen hízelgő jellemzés pedig egy olyan krónikából származik, amely akkor készült, amikor már Álmos utódai ültek a trónon. Keresztesek és boszorkányok! Kálmán uralkodása nem csak a testvérviszályról szólt. Igen hamar meg kellett küzdenie az országon átvonuló keresztesekkel. A Nyugat-Európából Szentföldre tartó sereg előhadai több helyen komoly pusztítást vittek véghez. A király már értesült ezeknek a hadaknak a német földön történt zavargásairól, a tríri zsidóság kifosztásáról. Ezért a határon megegyezett Nincstelen Walterrel. Amennyiben a francia lovag és katonái békésen kelnek át az országon, úgy a lakosság élelmezi őket. Már ez a sereg is okozott kisebb bonyodalmat. Remete Péter német-francia hada viszont elfoglalta a délvidéki Zimony várát, ezreket gyilkolt le, és a környéket feldúlva jutott élelemhez. Kálmán meg is indult ellene, mire ő elhagyta az országot. Az ezután érkező hasonló hadak ellen már kíméletlenül fellépett a király, és a nyugati határnál, Mosonnál és Nyitránál súlyos csapást mért rájuk. A Bouillon Gottfried lotaringiai herceg vezette fősereg csak mindezek után érte el hazánkat. Kálmán őket már csak előkelő túszok fejében, valamint magyar kísérettel engedte át a Magyar Királyságon, így aztán összetűzés nélkül vonultak végig. De miként lehetséges, hogy a Szentföldre tartó keresztény lovagok keresztény országokat dúljanak? Az igazsághoz hozzátartozik, hogy nem mindenkit a nemesügy, a Szent Sír felszabadítása vezérelt. Sokan másod vagy harmadszülött fiúként birtokok és vagyon nélkül maradtak Európában, és a hadjáratokban pusztán gyarapodási lehetőséget láttak. Könyves Kálmán nem csak megvédte országát, de meg is növelte területét. Először helyreállította a magyar uralmat Horvátországban, legyőzte a trónra törő Péter királyt, így 1102-ben Tengerfehérváron horvát királlyá koronázták. Néhány évvel később elfoglalta a bizánci császársághoz tartozó tengermelléki Dalmáciát. Bizánc talán a trónörökös új házasságkötése miatt is
tudomásul vette a magyar terjeszkedést, a dalmáciai városok pedig szintén nem ellenkeztek. Jobban örültek a magyar fennhatóságnak, mint a fenyegető velencei uralomnak. Kálmán megadóztatta ezeket a városokat, de kiváltságokkal látta el őket, és belső rendjükbe nem szólt bele. Hozzá kell tenni, hogy uralkodása végén Velence megerősödött, és Dalmácia egy időre elveszett a magyar királyok számára. Kálmán király ez alatt 2 törvénykönyvet is kiadott. Alaposságát bizonyítja, hogy a következő 100 évben egészen az aranybulláig nem született hazánkban újabb törvénykönyv. Mivel László kíméletlen szigora eredményesnek bizonyult a tolvajlás visszaszorításában, Kálmán enyhítette nagybátyja törvényeit. Az ő idejében már a 4 lábú barom vagy 20 dénár feletti lopásnál végezték ki az elkövetőt, és csak 15 év feletti gyerekeit sújtották szolgasággal. Szintén az enyhülést bizonyítja, hogy ebben az időben a templomba menekülőt nem kellett mindjárt vétkesnek tartani, és ha beismerte vétkét, akkor enyhébb büntetés járt neki. Az igaztalanul vádaskodókat viszont súlyosan büntette a törvény. Számos más területen rendelkezett emellett. Megalapította a nyitrai püspökséget, elindult a papinőtlenség bevezetése. Uralkodása alatt jelent meg először az erdélyi vajda és a horvát bán, különleges területi hatalommal bíró személyek évszázadokig. Több törvénye is tiltotta a túlzott borfogyasztást, nagy vámot vetett ki a távolsági kereskedelemmel foglalkozókra, nem engedte, hogy a Magyarországon született rabszolgákat kivigyék. A magyar lovak mellett ugyanis igen keresett árucikk volt a rabszolga, például Prágában, Kijevben és Konstantinápolyban. Több távoli nép fiai éltek és kereskedtek ekkor hazánkban. Kálmán a kálizokra bízta a királyi kincstár kezelését, az izmaelitákat és böszörményeket katolikus templom építésére kötelezte, keresztényeket telepített közéjük, és lányaikat csak keresztényekhez adhatták hozzá. A zsidóknak pedig nem lehetett keresztény szolgájuk. A birtoköröklés ügyében bevezette, hogy az ősi, tehát Szent István által adományozott birtokot örökölhették csak távolabbi rokonok, a többit csak a fiúgyermek, a testvér vagy az unokaöcs örökölhette, ha nem élt ilyen, visszaszállt a királyra. Az alacsony átlag életkor és a csecsemő halandóság miatt így nem jelentett nagy kockázatot a birtokadományozás, jelentős maradt a királyi birtokállomány. Legtöbbet mégsem ezeket a törvényeket idézzük Könyves Kálmántól, hanem azt, amelyik szerint boszorkányok már pedig nincsenek. E szerint művelt királyunk korát jóval megelőzve nem hitt volna a boszorkányok létezésében. Ez igaz is, meg nem is. A boszorkányokra ugyanis 2 latin kifejezést is használtak. A tarcali zsinaton hozott határozat egészen pontosan strigákat említ, akik állati alakot képesek ölteni, és akár embereket is esznek. Rájuk mondta Kálmán, hogy nem léteznek. Ugyanakkor a malefikusokról, akik rontók, ártók voltak, úgy vélte, hogy léteznek, és törvényt is hozott ellenük. Nyugat-Európával összevetve egyébként mindig is elenyésző volt a hazai boszorkányperek száma, ahogyan Könyves Kálmán kivételes műveltségéhez sem fért kétség. Ahogyan a lengyel Anonymus Gallus fogalmazott, korának minden uralkodóját felülmúlt tudományával. Udvarában számos legenda, krónika és más irodalmi alkotás keletkezett, például újraíratta első királyunk történetét Hartwig püspökkel. Az élete végén gyaníthatóan súlyos középföldgyulladástól szenvedő uralkodó István fiát tette meg örökösének, majd 1116. február 3-án hunyt el. Az első király volt, aki Szent István mellé temetkezett Fehérváron. Műveltsége mellett kiváló,
és sikeres uralkodója volt országunknak. A Szent István által alapított és Szent László által megszilárdított Magyar Királyságot tovább erősítette. Törvényeinek és határozottságának köszönhetően rend honol az országban.